Szeretettel köszöntelek, Pataki Béla vagyok. Az oldalamon jársz, örülök neki, hogy ismét találkoztunk. Ha megengeded, elmondom neked azt a lehetőséget, ami nekem meggyújtotta a fényt az alagút közepén, nem csak a végén, már a közepén. Biztos hallottál már róla, hogy azon dolgozunk, hogy pénz nélkül pénzt keresni. Ez a lehetőség gyakorlatilag egy régi mániám, egy régi lehetőség, amit, hogy úgy mondjam, tudtam, hogy van, de nem tudtam mi az, nem tudtam, hol keressem. Hát meg elérkezett az idő, ezt a lehetőséget az univerzum elém hozta. Szkeptikus voltam, elég sokat foglalkoztam azzal, hogy mi van, ha, el kell felejteni, ez a világ egyik legkedvezőbb megoldása. Mint tudod, rengetegen vagyunk devizahitelesek, mindenki szeretne megoldást találni, és sajnos ez lenyomja az embert, a rezgésszintünket. Tulajdonképpen egy bizonyos békasegge alá kerülünk, tehát tulajdonképpen a tudatalatti, mint egy lehetőséget meg se találja pont azért, mert a rezgésszintünk olyan mélyen van, hogy egyszerűen nem tudunk csatlakozni arra a szintre, ahol ezt megtaláljuk. Úgy néz ki, hogy nekem ez megoldást nyert. Meg szeretném veled osztani, hogy hol tartok, milyen döntést hoztam, mit csinálok, miből indultam el, és mit szeretnék. El kell, hogy mondjam neked, hogy találtam több megoldást is. Az egyik a Kairos, amiből tulajdonképpen fel lehet állni. Összekombináltuk egy rendszerrel, tehát egy olyan rendszert találtunk ki, egy csoportban vagyunk benne, amellyel tulajdonképpen kockázat nélkül megpróbálhatja mindenki. Ennek a rendszernek még egy óriási előnye van, hogy egy akkora anyagot kap meg az, aki csatlakozik, $125, amit 130 nap múlva visszakap. Ha tetszik neki, akkor otthagyja, és még kap rá 150%-ot év végéig, ha pedig úgy gondolja, hogy ő neki megvan a tudás, megvan az, amit alkalmazni akar, ami egy olyan 2,5-3 millió forint értéket képvisel, angolul, de ez most magyar nyelven tőlünk átveheti a forrástól magyarul, megtanulja az online marketinget. Ezzel sincs semmi gond, hiszen az online marketinget mindenki oktatja. Beleestünk, megpróbáltuk a gyakorlatot és az elméletet, nagyon kevesen kapcsolják össze. Mondhatom, hogy a világon egyedüli lehetőségbe sikerült belenyúlni. Nézz utána, de hidd el, ez a $125 tulajdonképpen felhatalmaz arra, hogy 90 napig lépésről lépésre programmal megtanulod, ha kell videón keresztül azt, amit neked tenned kell. Ami tulajdonképpen rászabhatsz egy vállalkozásra, egy MLM rendszerre, egy eladási technika, ahol egy ügyfélszerző programot összekombináltunk egy olyan lehetőséggel, amit te tanulsz, számítógépet pénzhoz. Nekem gyakorlatilag ez volt az álmom. Itthonról dolgozni úgy, hogy biztosítsam a nyugdíjam, ki tudjam váltani a hitelemet, tehát egy csomó problémát, és egy normális emberi körülmény között szeretnék élni. Ezt elkezdtük, ezt a lépésről lépésre programmal meg tudom valósítani. Most ott tartok, hogy gyakorlatilag a Kairosból a napi megélhetések megbiztosítva vannak. Most nekem az a célom, hogy a hiteleimet kiváltsam, fel van építve a rendszer. Ha téged ez érdekel, szeretnél megszabadulni egy olyan nyűgtől, ami tulajdonképpen az egész életedet blokkolja, megbélyegzi, lehetetlenné teszi, itt van a megoldás. A lehető legkisebb kockázattal, a lehető legjobb megoldással meg tudod tenni. Velünk egy csapatban. Nem kell nagy dolgokra gondolni, mert neked is eszedbe juthatott volna, csak nem találtad meg az eszközt. Most egy eszközt kínálok neked ahhoz, hogy ezzel egy sorsfordítást tudsz tenni az életedbe. Ha tetszik, szívesen látlak. Kérlek, csatlakozz hozzánk, megmutatom neked, mi az, amivel jobbá tudod tenni az életed. Ezt sorsfordítónak hívjuk majd utólag, de már én is tudom, hogy ez az, és ennek azt a nevet is tudjuk adni. Több rendszer összekombinálva, egy rendszerbe fűzve,
egy olyan programot kapsz, ami megváltoztatja az életet, majd meglátod. Köszönöm, hogy meghallgattál, legyen szép a napod, üdvözöllek!